Köszöntöm az Együtt magazin nézőit. Olyan helyzetet élünk meg mostanában, a napokban, hetekben és akár az előttünk álló hónapokban, amelyre talán eddig még nem volt példa, legalábbis nem ebben a formában. Vajon a koronavírus járvány időszaka milyen lelki, testi, egészségi hatással van az emberekre, és hát hogyan kerüljük el a pánikot, hogyan legyünk nyugodtak, hogyan őrizzük meg a nyugságunkat otthon, esetleg a munkahelyünkön. Ezzel foglalkozunk a mai Együtt magazinunkban, tartsanak velünk, hiszen érdemes lesz, és hát itt van velünk vendégem Csiki Anna kineziológus. Köszönöm, hogy eljöttél. Én köszönöm a meghívást, üdvözlöm a nézőket. Talán az egyik legfontosabb ebben az időszakban, amit mondjuk magunkon is tapasztalunk, az a viselkedésünk. Kicsit talán megváltozott. Igen. Mind a mi viselkedésünk, mind a környezetünkben élők viselkedése. Mi a jellemző most, te mit tapasztalsz? Én nagyon vegyes viselkedést tapasztalok. Egyrészt van egy pánik hangulat, másik részről pedig egy felelőtlen magatartás. És azt gondolom, hogy az a sok felhívás, ami most érkezik hozzánk, pont ezt próbálja egyensúlyozni. Hogy ne essünk pánikba, de ne legyünk felelőtlenek. Nehéz megtalálni az embereknek is a középutat, pontosan azért, amit te bevezetőként mondtál, hogy ilyen helyzetben még soha nem voltunk. Tudunk ehhez egy kicsit tudatosan tenni, méghozzá ahhoz, hogy egy kicsit biztonságban érezzük magunkat, megnyugodjon a lelkünk. Hogyan tehetünk mi egyáltalán az ellen, hogy mondjuk ne pánikoljunk, ne keltsünk pánikot? Én azt gondolom, hogy csak tudatosan tudunk ez ellen most tenni. Az a félelem, akikben uralkodik a félelem, az a betegségtől való félelem, picit tovább megyek, a haláltól való félelem, arra nagyon nehéz technikákat mondani, stresszoldó technikát, meditációt, bármit, amit egyébként ilyen helyzetekben, amikor félelmeink vannak, le tudjuk győzni. Ez egy sokkal erősebb félelem most az emberekben, ezért nagyon fontos szerintem, hogy tudatosan készüljünk azokra a helyzetekre, amikre egyébként meg nem lehet, de hogy legyünk ott a helyzetekben, észben, fejben, és úgy készüljünk azokra a kihívásokra, amik elé nézünk. Hogyha mondjuk felkeresnek téged a napokban, vagy az előttünk álló hetekben, akkor az ezzel a témával kapcsolatban, persze, erre leredukálva, akkor az mondjuk hogy néz ki, hogy egy kicsit mutassuk be azt is a nézőknek, hogy aki felmeri vállalni, hogy bizony ő fél, rettek, hogy akkor tulajdonképpen te hogyan próbálod rávezetni arra az útra, hogy a lelki egészségünk a legfontosabb, hogyan próbálod egy kicsit inspirálni, hogy a pozitívumokat próbálja szem előtt tartani? De mindenképpen kizökkentem abból az állapotából, amiben van. Most legfőképpen online dolgozom én is, és a történetek legjava erről szól, hogy félnek attól, hogy mi lesz a jövőben, valaki olyan tematika szerint dolgozik, ami most már nem biztos, hogy vissza tud térni az életében, ez egy óriási félelem. Hogy mit tudnak ilyenkor tenni? Vagy mit tudunk ilyenkor tenni? Én arra szoktam bíztatni a klienseimet, az embereket, bárkit, akivel beszélgetek, és most akár a tévénézőket is, hogy végig kell gondolni a saját életünkben azokat a helyzeteket, amikből már kijöttünk valahogy, hogy jól kijöttünk, hogy voltak biztos nehéz helyzetek mindenkinek az egyéni életében, ezért sablonokat nehéz mondani, de ilyenkor érdemes visszakutatni saját életünkben ilyen szituációkat, amiket megoldottunk valahogy. És ez ad egy bátorítást, hogy igen, lám, abból a helyzetből is kijöttem, lehet, hogy ki fogok tudni jönni ebből a helyzetből is, meg fogom tudni oldani. Én ugye generációban is dolgozom, nagyon sokszor vezetem vissza a klienseimet ilyen szituációkba, hogy mi volt a generációdban, mi az a minta, amit hozol. És hogyha jól végig gondoljuk a generációnkat, akkor azért az elmúlt század csak arról szólt, hogy nehézségek voltak, háborúk voltak, veszteségek voltak. Nekem személy szerint nagyon sokat jelentett, amikor az én nagyapám, az anyai nagyapám azt mondta nekem, hogy tudod, kicsikém, mi a válság? Az a válság, amikor kijössz egy légópincéből, belenézel a gödörbe, és az volt az otthonod. És a nagyanyám 4 gyermeket szült a háború alatt. Bele se tudok képzelni, hogy milyen nehézségeken mentek keresztül. De ha ők ezt megcsinálták, ők ebből valahogy kijöttek, az életüket újra felépítették, hiszen én és az én gyerekeim erre a bizonyíték, hogy valamit nagyon jól csináltak, akkor azt mondom, hogy bennem is ott van ez az erő, hiszen tőlük kaptam. Itt van a genetikámban, itt van a sejtjeimben minden, mindaz, amit tőlük tapasztalatként megtanulhatok most az ő életükből. Úgyhogy erre szoktam még bíztatni az embereket. Gondold végig, miből jött ki a családod, miken mentek keresztül, és nem azért, hogy hergeljük magunkat, hanem pont erőforrásként meglássuk azt, hogy bizony voltak már ebben az országban nem is olyan régen nehéz helyzetek, kijöttek belőle az emberek. Ez is tud erőt adni. A saját megtapasztalásaink is tudnak
magának erőt adni, és az a fajta tudatosság, amivel az ember saját magát lenyugtatja, és meggyőzi arról, hogy vannak olyan szituációk, amiket, hát engedd meg, hogy így mondjam, picit ki kell helyezni, mert hogy nem mindent tudunk mi megoldani. Amit nem tudunk megoldani a közvetlen környezetünkben, nem tudunk mi magunk megoldani, szerintem a legbölcsebb és a legintelligensebb megoldás, amikor azt mondom, hogy bízni kell abban, hogy szakemberek dolgoznak a kérdésen. Bízni kell abban, hogy az ország vezetői a legjobbat akarják a jövőben az embereknek. És van olyan szint is, nyilván a jövőtől való félelem, hogy Úristen, mi lesz most velünk, azt pedig ki is mondtam, helyezzük ki arra a szintre, amiben a hitünk van. Jó Isten, az univerzum, az élet, a sors, valahova, mert hogy fölösleges olyan dolgokon is aggódnunk, izmoznunk, amit úgyse tudunk megoldani. És én azt látom, hogy az emberek inkább ezek miatt a beláthatatlan, sokkal nagyobb volumenű dolgok miatt aggódnak és izgulnak, mint amit a saját környezetükben megtehetnek. Tehát én azt mondom, hogy nézzünk körül, és mi az, amit most ott abban a kicsi közegben meg tudunk tenni. A nagyokat pedig bízzuk, akár az ország vezetőire, a vezetőinkre, vagy kinek mi a hite, jó Istenre. Hit generációk, ez mind olyan fogalom, vagy fontos szó, ami hát akarva akaratlanul is kézenfogva jár talán egymással, hogyha lehet így mondani. Így van. Hit generációk, nagyon érdekes volt, amit elmeséltél a saját tapasztalatodból, és most hát mennyire fontos az, hogy a család összefogjon. Bár, hogyha mondjuk arról beszélek, hogy karantén, kijárási tilalom sok-sok országban, ugye ezt most már megtapasztalták, milyenkor a családnak a szerepe, hogyha mondjuk tényleg egy légtérben, hát most mondjuk idézőjelben össze vagyunk zárva, de egyébként meg ez egy nem furcsa kijelentés, hanem inkább egy pozitív dolognak kellene, hogy legyen, hogy mi együtt vagyunk, és hogy meglássuk mondjuk egy karantén, egy kijárási tilalom idején is a pozitívumokat, és mondjuk együtt lehetünk a családdal. Mi a család szerepe otthon ilyenkor? Hát igen, ezt én is mondtam már a környezetemben, hogy azért ez nem egy életidegen dolog, hiszen a saját gyerekeinkkel, a sajátjainkkal kell együtt lennünk. Hogyha ezt felfogjuk, hogy ez nem egy olyan helyzet, hogy vadidegenekkel összezárva, most mondtam egy példát a háború egy légópincébe, akkor ez egy egész bátorító helyzet lehet. Nem tudom azt ígérni senkinek, hogy ez nem hoz nehéz pillanatokat. Nem szoktam senkit azzal áltatni, hogy ez nem lesznek feszültségek, nem lesznek veszekedések, hiszen egy családon belül is van, aki azt mondja, hogy jaj, de jó, most akkor otthon lehet maradni, és nem kell menni sehova, de például nekem is van olyan gyermekem, aki folyamatosan ment eddig, és most nyilván ez be van neki korlátozva. És nem tudom, hogy mit fog hozni az a helyzet, amikor ennek a menős gyerekemnek is otthon kell maradnia. Tehát nem biztos, hogy mindenkinek ilyen nagyon leányálom lesz ez az időszak, akkor is, hogyha kényszerből vagy önként be leszünk zárva. De én azt gondolom, hogy rajtunk felnőtteken is, hadd mondjam egy picit azt, hogy anyákon, nőkön sokkal nagyobb a felelősség abból a szempontból, hogy mi ne pánikoljunk, mi ne essünk kétségbe. A gyerekeink ezt meglátják, és meg is érzik, még akkor is, hogyha széles a mosoly az arcunkon, megérzi, hogy félünk. Tehát fontos az, hogy magunkon dolgozzunk először, a saját félelmeiken kerekedjünk úrrá, hogy tudjuk utána ezt a családba továbbítani. Azt elmondhatom, hogy én hogy csináltam? Mindenképpen szerintem az nagyon érdekes dolog, hogyha mondjuk elmondod, hogy te esetleg milyen szigort vezettél be otthon, hogyha lehet így mondani, mert hát úgy tudom, és már mi kamerán kívül beszéltünk arról, hogy azért nálatok is bizony, most aztán megvan egy olyan rend, ami egy tulajdonképpen kivételes dolog most ebben az időszakban. Ezt hogyan kell nekünk elképzelni? Így van, 4 gyermekem van, egy egyetemista és 3 középiskolás, 2 ebből érettségire készül. Amikor felfogtam ennek a dolognak én is a súlyát, mert nálam is egy folyamat volt, megmondom őszintén, és én felfogtam, és jöttek a rendelkezések, hogy hogyan járjunk el, akkor én egy este felkészültem. Rendesen papír, toll, és felkészültem arra, hogy mi az, amit másképp kell most már csinálnunk. Másnap pedig egy messenger üzenetben van egy ilyen családi csoportunk, össze is hívtam a családomat, tehát üzenetben, hogy komolyan vegyék, 4 órakor találkozás az irodámban, és akkor itt össze fogunk ülni. Csodálkoztak is, próbálták poénosra venni, de összeültünk. Flipchart táblával készültem, hogy a munkámhoz nekem kell a flipchart tábla, és azt mondtam, tehát hangsúlyát adtam annak, hogy gyerekek, nincs pánik, nincs vészhelyzet, nem kell kétségbe esni, de más idők jönnek. Most másképp fogjuk, ez nem egy szünidő, nem vakáció,
ez nem egy vasárnap, amikor délben előbújunk az ágyból, és akkor kérdezzük, hogy akkor mi volt, mi a kaja, hanem egész más dolgokra kell felkészülni. Csináltunk házi rendet például. Szépen felvezettük a ház mely területe, kinek a felelőssége lesz ezek után. Mikor kelünk, nagyjából mikor fekszünk. Még akkor nem tudtuk az online feladatokat, hogy hogyan lesz, de erre az időt meghagytuk. Mindenki a feladataival fog készülni. Nyilván, aki érettségire készül, ő most új dolgokra nem várhat, hiszen a tételsorok mondjuk megvannak. Nagyon fontos volt azt is elmondani nekik, hogy ebben én támogatást, együttműködést kérek, de én vagyok a főnök. Tehát én fogom azt megmondani bizonyos esetekben, még akkor is, hogyha már vannak köztük felnőttek és nagykorúak, hogy mi az, amit most lehet, és mi az, amit nem. Bízzanak bennem. Ez nekem nagyon fontos volt. Bízzatok bennem, úgy fogom vezetni most is a családot, hiszen én egy személyben vezetem ezt a családot, hogy mindenre lesz megoldás, és mindenre lesz válasz. És azt gondolom, hogy ez a kis összeülés vagy gyűlés, ez megadta annak a súlyát, hogy most nem lehet széthúzni, nem lehet poénkodni, nem lehet vicce, nem lehet alóla kibújni. Tehát ennek én nyomatékosan hangsúlyt adtam. De azt is, hogy nekem szükségem van arra, hogy ebben a helyzetben összetartsunk. Úgyhogy én most azt tapasztalom, ez ugye egy héttel ezelőtt volt, hogy nagyon ügyesen csinálják. Bár az online feladatok ugye most kezdenek el érkezni, ez egy következő kis megbeszélésünk lesz, hogy akkor ezt tényleg hogy vegyük kellőképpen komolyan, de én azt látom, hogy az a bizalom, amit most belém fektettek, hogy mint családfő én jól fogok eljönni, és én magam nem pánikolok, ez megnyugtatta őket arról, hogy ez egy különleges helyzet. Ilyen még nem volt a mi életünkben, de meg fogjuk oldani, úgyhogy összetartunk, és mindenki betartja azokat a szabályokat, amiket most itt külön egy kicsit a családra rávetítettünk a nagy szabályokból. Hogy mi talán ki is mondtad most a kulcsmondatot, vagyis a kulcs szót, hogy a bizalom az, amivel tehetünk a pánik ellen. Igen, és azzal, hogyha összetartanak a családban. Látok olyan szülőket, akik sokkal jobban félnek, nyilván, mint a gyerekeik, hiszen a gyerekeken nincsen felelősség. És én ezt értem is. De ilyenkor próbáljunk meg akár telefonon, akár online valahogy kapcsolatot teremteni mondjuk azokkal a személyekkel, akiktől tudunk egy kis bíztatást kapni. Hívjuk fel a szüleinket, akik ugye el vannak egy picit szeparálva, és biztos tudnak olyan helyzeteket mesélni például, amiken ők keresztül mentek és jól megoldották, bátorításképp, de nagyon fontos nekünk. Mi nők a családban azért újra betöltjük majd azt a szerepet, hogy jobban rá vagyunk hangolódva a lelki rezdülésekre. És ez sem lehet például egy nagy családnál, lehet, hogy valaki a kis család, vagy a családon belül is könnyedébben fogja fel, kevésbé fél, van, aki sokkal jobban fél, ezt mi nők megérezzük, és tudjuk ezeket a kis finom rezgéseket venni, és ezáltal valahogy ezt orvosolni, de nekünk jelen kell ebben lennünk. Felnőttként, felelősség teljesen, és egy kicsit lazábban is, hogy ne érezzék azt, hogy baj van. Az én édesapám egy székely ember, és az a típusú ember volt, aki például hazajött a kórházból, és mi nagyon vártuk, mert hogy onnan mindig hozott valami sztorit, ahonnan más betegen és csüggedve érkezett haza. Egy nagyon vidám, igazi, olyan igazi székely vicces ember volt, és amikor először jártam, már felnőtt voltam Székelyföldön, ahol ő született, akkor ott még a rendszerváltás előtti idők voltak. Aha, szegénység igen, volt, igen. És nagyon nehéz időszakok voltak, de én életemben annyit nem nevettem, mint ott. És kérdeztem apámat, hogy hát azt, hogy csináljátok, vagy hogy csináltátok? Hát ő is az erdőn dolgozott, egy favágó volt, és hogy mínusz 30 fokba a favágás közben, és hogy tudták ezt a jó humort megtartani? Honnan van ez a jókedv? És azt mondta nekem az apám, hogy kicsikém, azért mi így tudtunk túlélni, hogy kinevettük a világot, a nyomorunkat, saját magunkat, próbáltunk egy kis vidámságot belevinni. Ezt azért mondtam el, mert látom azt az oldalt is, amikor őrült vicceket csinálunk abból, ami baj. Nem erre gondolok, hanem arra, hogy a saját feszültségünket lehet egy kicsit humorral, jókedvel, feltöltődve oldani, de látom azt is, amikor már ízléstelenné válik a vicc. Nem erről beszélek, inkább arról, amit én láttam mondjuk a saját apámnál, hogy nehéz helyzetekben azért őrizzük meg a hidegvérünket, őrizzük meg azért a humorunkat is. És ha már apa, édesanya, például a kisgyerekes, mondjuk redukáljuk le édesanyáknál, mi a helyzet? Azért nagyon sok kisgyerekes szülő van itt a városban is, látom nap mint nap jönnek, mennek.
hogyan kellene egy kicsit őrájuk figyelnünk, legalábbis ezzel a beszélgetéssel, hogyan üzenjünk nekik, hogy azok, akik hát többnyire most be vannak otthon a négy fal közé zárva, mert mondjuk nagyon kicsi még a baba, nagyon nem mehetnek, vagy nem mennek még sehova, nem szívesen legalábbis, hogy nekik egy kis energiát küldjünk, hogy ők hogyan vészeljék át a kicsi babával ezt az időszakot, főként, hogyha mondjuk egyedül nevelik. Szerintem lehetőséget is ad ez a helyzet sok mindenre. Olyan dolgokra, amikre eddig nem figyeltünk a családon belül, mert ugye kihelyeztük a figyelmünket sokfele. Most ez egy kicsit befele fókuszál. Én optimista vagyok, nem hurrá optimista, de optimista ember vagyok. És én azt gondolom, hogy jön majd egy olyan időszak az életünkbe, amire most készülünk fel. Hogy olyan tulajdonságokat fejlesztünk most ki, amire nagyon nagy szükségünk lesz majd a jövőben. Ez az egymásra figyelés, a családunkra figyelés, a szeretet, segítőkészség. Nagy örömmel látom, hogy azért vannak felajánlások, sok segítőkész ember mozdult meg ebben a helyzetben. Én azt mondanám azoknak, akik otthon vannak és picit csüggednek, hogy éljenek ezzel a lehetőséggel. Jelezzék, hogy nekik erre szükségük van. Ha ők nem jelzik, nem fogjuk tudni, hogy szükségük van a segítségre. Ezért fontos az, hogy ilyenkor bátrak is legyünk. Ha szükségük van valamire, jelezzék. Közösségi élet szerintem most nagyon megy, az online közösségi élet. Ezeket meg kell ragadni. Akik pedig szabad kapacitással rendelkeznek, és itt szeretném azt elmondani, hogy én is szeretném azt felajánlani azoknak, akik be vannak zárva, akik úgy érzik, hogy most már, bocsánat, hogy ezt mondom, de a bekattanás szélén vannak, mert hogy vagy kényszerből, vagy önként karanténba vonultak, hogy nyugodtan keressenek honlapomon, Facebookon, Messengeren, fogok lehetőséget adni arra, hogy ingyen én tanácsokat adjak, beszélgessek, bátorítást adjak, úgyhogy bátorítok minden olyan tévénézőt, vagy akihez eljut ez az üzenet, hogy nyugodtan keressenek meg. Szerintem erre nagy szükség van. A kisgyerekes anyukáknak pedig azt, hogy tekintsék ezt egy lehetőségnek arra, hogy most úgy tudnak odafigyelni a gyermekeikre, ahogy lehet, hogy nem tudtak volna akkor, hogyha éppen nyitott ez a világ, és megyünk, és minden más csinálunk, de ha segítségre van szükségük, akkor mindenképpen szóljanak, jelezzenek a környezetüknek, hogy tudjunk egymásról. Szerintem az összetartás, az összefogás ebben az időszakban nagyon-nagyon fontos. Tudjunk egymásról, érdekes, amit mondasz, és tudjunk beszélni a problémánkról. Merjünk beszélni. Igen, azt is látom, hogy a Facebookon például most sokkal inkább előtérbe kerülnek azok, hogy szabad kapacitásom van, segítek néninek, bácsinak, nem feltétlen arról szól már, hogy dicsekszünk, hanem hogy a szükségleteinket jelezzük, és a segítségünket akár felajánljuk. Bátorítsuk arra egymást, hogy ezeket tegyük meg, hogy kimerjük mondani, hogy igen, nekem most valamire szükségem van. Nem merek, félek kimenni, mert ilyen is van. Akkor az, aki egyébként is megy és segít, és bevásárol például, akkor lehet, hogy be tudja ütemezni azt a családot is, ahol vagy nem tudnak, vagy nem mernek kijönni. A betegségtől és a megbélyegzéstől való félelem is azért ott van bennünk, bár még nem tudok Székesfehérváron koronavírusos megbetegedést, de azért ez egy óriási félelem, ugye ennek van egy pszichológiája, hogy ettől azért félünk, hogy mit szólnak hozzá, ha mi is betegek vagyunk. Én azt gondolom, hogy segítséget adni nem tudunk másképp, csak akkor, hogyha tudjuk, hogy valaki rászorul. Hogyan hathat ki a következő időszakra, a következő évekre egy ilyen járvány? Biztos vagyok benne, hogy még talán korai erről beszélni, de hogy megfogadjuk-e vajon ezeket a lelki dolgokat, lelki tanácsokat, a családdal kapcsolatos fontos dolgokat, és azt a sorrendet, aminek most fontosnak kéne, hogy legyen az életünkben. Tehát hogyan hathat ki egy ilyen világjárvány, egy ennyire fontos dolog a mi életünkre, betartjuk majd vajon azt, amit most megfogadtunk? Tehát, hogy a ma tett ígéretünk, az vajon jövő ilyenkor még élni fog-e, és tulajdonképpen ez még érvényben lesz az életünkben. Hogy meddig tartanak ki ezek a dolgok, ugye? Én azt gondolom mindenképpen, hogy ez egy időszámítás lesz a mi életünkben. Vannak dolgok, amiket úgy fogunk majd emlegetni, erről írtam a Facebook bejegyzésemet is, hogy a nagymamám emlegette, hogy volt egy nagy faluégés, a nagy faluégés előtt és után. Mert hogy akkor történt valami, ami hozott egy határvonalat. Más volt előtte, más lett utána. És azt gondolom, hogy már most kezdjük azt érezni, hogy más volt előtte és más utána. Én bízom benne, hogy azokat a dolgokat, amiket most nem tehetünk meg,
magától értetődő volt a mindennapjainkban. Ezeket fogjuk értékelni. Milyen jó lesz, amikor majd újra közösségben lehetünk, újra mehetünk a családunkhoz. Újra megölelhetik a szüleiket azok, akik most nem tehetik meg, az idős szüleiket. Vihetjük a gyerekeinket a nagymamához. Ezek teljesen természetes részei voltak az életünknek. Ezek, én bízom benne, hogy kapnak egy értéket, és elkísérnek bennünket sokáig. Érdemes lesz ezekre is odafigyelni, hogy mi az, amiket most ez a helyzet megtanít. Mi az, amiben talán megvilágosodunk, mert eddig nem gondoltuk, hogy ezek nagyon fontos és értékes dolgok. Ha ügyesek vagyunk, és vigyázunk ezekre az értékekre, tudjuk továbbvinni. De hogy mit hoz a jövő, mit hoz a világ, ez ugye óriási kérdés, nem csak az egészségügybe, a gazdaságba, ugye ezek a félelmek is most megjelennek, hanem a mi mindennapi kis életünkbe, a családi életünkbe is. Vigyázni kell ezekre a dolgokra. Ha megtanultuk, meséljünk majd róla, emlékeztessük rá a gyerekeinket, vagy meséljünk az unokáinknak majd, hogy igen, volt egy ilyen vízválasztó, amikor egész új dolgokat tanított meg nekünk ez a helyzet. Tanuljunk belőle, ha nem tanulunk, ha nem vesszük észre, ha nem tudunk megállni egy kicsit, akkor nagyon nehéz lesz ezt messzire elvinni. Ha megállunk és felfogjuk, akkor be tudjuk építeni egy kicsit a világunkba, a lelkünkbe ezeket a megtapasztalásokat. Tehát tulajdonképpen, amit ma még nyűkként élünk meg, az majd szülhet egy igazi értéket a következő időszakra, vagy már majd a gyerekeinknek, a következő generációnak tulajdonképpen már egy értéket fogunk képviselni azáltal, amit mondjuk most átélünk. Hát igen, mert most tudjuk újrafejleszteni, újraéleszteni ezeket a dolgokat. Például ez az összetartás, összefogás, egymásra figyelés. Eddig rohantunk, határidőket kellett betartani, stresszes volt az életünk, nem biztos, hogy tudtunk ilyen módon egymásra figyelni, ahogy ez most történik. És szerintem ebben lehet akár pozitívum is. Csak most még nem ezt éljük meg, hanem a negatívumokat éljük meg, és a nehézségeket éljük meg ebben. De hogyha nem folyamatosan a rémhíreket hallgatjuk, olvasjuk, kell tájékozódni, ez nagyon fontos. De hogy reggeltől estig a koronavírusos híreket lapozgatjuk, olvassuk, és mondjuk bejelentkezünk olyan csoportokban, ahol riogatnak bennünket, az nem fog előre vinni. Ez most idő arra is, hogy egy kicsit magunkba figyeljünk, egy kicsit megálljunk, egy kicsit lelassult minden körülöttünk, és ez válhat erényé is abból a szempontból, hogy ezeket a lelki dolgokat meg tudjuk most egy kicsit rágni, át tudjuk engedni magunkon, úgy, ahogy eddig nem. És ebből gondolom azt, hogy ha ezt életbe tartjuk, ezeket a megtapasztalásokat, akkor elvihető hosszú távra. Nyilván ebben sem leszünk egyformák. Nem mindenki fogja. Én ezeket az értékeket is, magát a meghittséget kívánom a nézőknek is a Fehérvár Televízióban. Csiki Anna kineziológus volt a vendégünk az Együtt magazinban. Én bízom benne, hogy szolgáltunk Önöknek hasznos és érdekes információkkal. Köszönöm, hogy velünk tartottak. Viszontlátásra!